Hát én szeretetszolgálatban gyakran mondjuk egymásról, nem tudom, hogy így szentőrültek, tehát hogy nagyon kevés ember volt, aki eddig mondjuk kilépett a Máltától, és valamiért nem folytatta tovább velünk. Egyetem alatt kezdtem érezni, hogy tök jó lenne valamit önkénteskedni, amíg még így van időm, meg ameddig még erre van lehetőség. Egy évet önkénteskedtem, és aztán beszippantott. Sziasztok! Szia! Lányok! Lásd, mi vagytok a befutók! Élök felső szalamozni. Nem, én végül én játszok veletek, jó? Mert elfelejtettem az alsó szólamot. Suzuki! Máté is. Suzuki. Egyszerre számolunk négyen. 1, 2, 3, és... Úgy kezdődött a szimfónia program, hogy 2013 nyarán kimentünk Monorra, és akkor apukámmal hárman, a Géza, apukám meg én egyszerűen kimentünk a telep közepére, és a keresztőjébe kezdtünk el zenélni a gyerekeknek. Aztán mondtuk, hogy akit érdekel, az jöhet be velünk, és persze az összes gyereket érdekelte, úgyhogy ilyen 50-60 gyerekkel próbálkoztunk ott valamit csinálni, és akkor elkezdtek szépen lassan a hangszerek is gyűlni. Venezuelában 40 éve kezdte egy karmester, közgazdás, zenész egy ilyen zenekar alapú zeneoktatás szegény gyerekek, meg favellákban, utcagyerekek között. És hát egy hatalmas hálózatot hozott létre, most már több mint 500 000 gyerek játszik ott Venezuela szerte ezekben a speciális zeneiskolákban, és ez egyszerűen így magával ragadja az embert. És akkor mindenképpen szerettük ezt volna valahogy Magyarországon is megvalósítani. In Venezuela, from the beginning, the creator of this project had the idea that the music can transform the human being, no? And I think that this essence, this lényeges, it has a social purpose, no? Also in Hungary. I think that the music in this case is the tool to approximate to the children, and once they approximate to us, they change, at least with us. They change their behavior, they change the way to how they work. At the beginning they were not paying too much attention, but now they pay more attention. So it's a learning process. A zenetanulás, ha így agyilag nézzük, akkor az egyik legösszetettebb tevékenység. Kifejezetten nem tehetségkutató program, tehát hogyha éppen van tehetség, akkor persze azt majd ki kell szedni, és volt tök fontos, hogy foglalkozunk. Azt szeretnénk megcélozni, na! Tehát ez egy tök fontos cél volt, hogy ezek a gyerekek is valamilyen sikerélményhez jussanak, hogy soha nem kap semmilyen dicséretet adott esetben, ez tök komoly önértékelési zavarokhoz és a végén agresszióhoz vezet egyébként, és hogy ezt valahogy, hogy ezeket az utolsó padban ülő gyerekeket valahogy elérni, ez volt egy tök fontos dolog. Nagyon kevés szervezet, akinek van kifejezetten cigánytelepekre vonatkozó programja. Sokszor rosszabbat teszünk azzal, hogy kiviszek egy projektet egy fél évre mondjuk egy cigánytelepre, aztán ott marad mögötte megint valamilyen nihil. Ez megint csak a kiszolgáltatottságukra mutat rá, hogy ővelük mindig valami felülről történik. Zenéltek? Én igen. Minél szól? Nekem van egy az idító. Jól megy? Igen. Miket szoktatok játszani? A villapelyhes, villám, csattan. Ilyeneket is. Török gyereknek vagytam. Ja, azt. In Venezuela, the big difference is between the poor and rich, or poor and not poor. Here is more about gypsies and not gypsies, and you can see that all of them are mixed in the school and also into the project. Music
is universal. Children are universal too. Poverty is also the same. It's something created by the whole global system, and how kids suffer this poverty is the same there in Latin America or the same here. Beül a Jolly az A8-asba, mi kell a nőknek, azt mindig tudja, viszkit rendel, ételszámra, mindenki vele mulat. Norog száj, Jolita király! Hiába, hogy volt egy nagy hangszergyűjtésünk, azért annyi nincsen, hogy minden gyereknek jusson. A másik pedig, hogy hát a pályázat miatt 15 helyszínen kellett elkezdeni egyszerre. Úgyhogy az eleinte mi úgy azt számoltuk, hogy majd iskolánként 20-30 gyerekkel foglalkozunk. Hát ehhez képest egy-két iskola, ahol 20-30 gyerek van, de van, ahol 100-on fül vannak. Ez meg viszont egy jó dolog, hogy teljesen vegyes csoportokkal lehet dolgozni. És tök jó látni, hogy 8-os elkezd segíteni a kicsiknek. Ezek sokkal hamarabb jöttek itt, mint mondjuk Monoron. With Malta here in Hungary, we are working directly in the schools. I work in 3 schools, in Pécs, here in Darany, and in Barcs. Miért nem? Miért nem jön? Délután. Jövő héten. De most miért nem? Most délután van. Igen, de 5-ig. Ott? Jövő héten jövő. Jó? There is a traditional way to teach music, which is, okay, you sit down and you play this. I don't like this approach, and I didn't learn with this approach. I learned in another way, more in a free way. But I need to create the strategies to try to minimize this chaos, make them more focused on the activity, no? So you can teach 100 children, but maybe only 5 will really get the message, no? And I feel absolutely satisfied with that. Harmadik, hogy majd jó közel lesz a második újhoz. Felkészülni. Meg kell tanulni ezekből az apró sikerélményekből töltekezni, és ezeket észrevenni. Ez adott esetben az, hogy egy gyerek megtanult köszönni, vagy hogy a focistámnak más lett a kézszorítása, hogy aztán 1-2 hónap múlva nem csak meg tudja szorítani a kezemet, hanem a szemembe néz. Látod, hogy ez így hónapról hónapra valahogy változik. Észre kell venni. Nehéz mondjuk azt elviselni, sokszor a társadalom ugye ezt meg nem értékeli, vagy egy pályázati indikátor erre rohadtul nem ezt nézi. They accept me and they prove me every time, and I need to learn fast, and you know. So, but yeah, they are kids. They accept many things, including a stranger like me. So they are great, really. A szélmalomharc, inkább azt mondanám, hogy nem szélmalomharc, hanem nagyon hosszú távú. Tehát, hogy el kell tudni fogadni, hogy esetleg amit most csinálok, az lehet, hogy csak 30 év múlva hoz eredményt,